Miközben Magyarország a 2026-os választásokra készül, a világ körülöttünk újra rajzolja önmagát. Új hatalmak emelkednek fel, régiek omlanak össze. A politika, a gazdaság és a technológia versenye új korszakot nyit. Ezek a változások nem csak az eljövendő kormány mozgásterét határozzák meg, hanem a mi mindennapi életünket is, hogy mennyit keresünk, hol dolgozunk, mit vásárolunk. Én Pap Szilárd vagyok, és Unorthodox címmel egy interjúsorozatot indítok útjára, amelyben a világ legkülönbözőbb tájairól fogok beszélgetni olyan emberekkel, akik segítenek megérteni, miben is vagyunk, és mi jön ezután. Lesznek jobb- és baloldaliak, konzervatívok és liberálisok, európaiak, észak- és dél-amerikaiak, ázsiaiak és afrikaiak. Ami közös bennük, hogy mernek másképp gondolkodni, és túllátnak a régi sémákon. Unorthodox. Új nézőpont a világra. Kína gigantikus iparpolitikával és befektetésekkel egy évtized alatt sok létfontosságú gazdasági területen a világ élvonalába került. Eközben Donald Trump agresszív vámpolitikával védené meg az USA pozícióit, nagy magáncégekben szerez állami részesedést és fektet le prioritásokat a piaci szereplők számára. Magyarországon az állam szintén brutális mennyiségű pénzt önt a nagy multinacionális ipari szereplők támogatásába, de közvetlenül beavatkozik a kiskereskedelmi piaci árakba is. Mindez csak pár példa arra, hogy az elmúlt években hogyan szorult vissza az állami beavatkozást ellenző, szabad piaci ideológia, és hogyan terjednek egyre jobban a különböző államkapitalista megoldások, felvetve azt a kérdést, vajon mind államkapitalisták lettünk? Sziasztok, én Pap Szilárd vagyok, és ez itt az Unorthodox. A mai vendégem Ilyas Alami, a Cambridge-i Egyetem oktatója, a kortárs államkapitalizmus terjedésének egyik legfontosabb kutatója. A mai adásban arról fogom kérdezni, hogy a 21. század második negyedébe lépve miért nem képes a tőke megállni a saját lábán, és milyen politikai és gazdasági jövőt vetít előre az államkapitalizmus terjedése. Itt a Partizánnál minden nap azon dolgozunk, hogy érthetővé, átélhetővé és megismerhetővé tegyük a körülöttünk lévő világot. Ahhoz, hogy ezt a munkát a legjobb minőségben és fenntartható módon tudjuk végezni, rendszeres támogatókra van szükségünk. Ha csatlakozol a támogatói közösséghez, akkor lesz a Partizán közös veled és független miattad. A támogatási lehetőségekről minden infót megtalálsz a leírásban. Ilyas Alami, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat, üdvözöllek a Partizánban. Köszönöm, örülök, hogy itt lehetek. Kezdjük azzal a kísértettel, amely nem csak Európát, hanem az egész világot bejárja, az államkapitalizmus kísértetével. Én 1990-ben születtem, éppen annak a drámai történelmi átalakulásnak a közepén, amelyet a szovjet ihletésű rezsimek bukása jelentett Közép- és Kelet-Európában. Egy erősen antikommunista ideológiai környezetben nőttem fel, ahol az állami beavatkozást, az állam gazdaságba való beavatkozását démonizálták, valami normától eltérőnek tartották. És még ma is, több mint 30 évvel a rendszerváltás után az állami beavatkozást általában valamilyen kommunista normaszegésnek nevezik, vagy bélyegzik meg. Még amikor az értelmiség olyan egyre radikálisabbá váló jobboldali rezsimeket kritizál, mint például Orbán Viktor magyar rezsimjét és annak intézkedéseit, például a nyugdíjalapok államosítását, a fogyasztói árak korlátozását, vagy a multinacionális vállalatoknak nyújtott hatalmas pénzügyi és szabályozási támogatást, ezt a kritikát antikommunista retorikával teszi, annak ellenére, hogy egy kifejezetten radikális jobboldali rezsimről beszél. A kollégáddal, Adam D. Dixonnal közösen írt könyvetekben, a Spectre of State Capitalism, vagyis az államkapitalizmus kísértete címűben, ezzel kapcsolatban kettős érvet fogalmaztok meg. Egyrészt azt állítjátok, hogy nem szabad ezt a folyamatot, az államkapitalizmus mostanság tapasztalható terjedését valami fajta normaszegésnek tekintenünk.
Másrészt azt a nézetet is bíráljátok, mely szerint ezt az új államkapitalizmust az államkapitalizmus régebbi formáihoz kellene hasonlítanunk. Új jelenségről beszélünk, nem gondolhatunk csak úgy rá, mint a régebbi változatokra, legyenek azok szovjet ihletésűek, vagy másfajta gazdaságba történő állami beavatkozások. Az érvelés első részénél maradva, miszerint nem normaszegésről, szabályszegésről, hanem valami általánosról beszélünk, kifejtenéd kérlek, mi a gyakorlati következménye annak, hogy a mai világunkat az általad javasolt keretben értelmezzük? A könyvben azt állítjuk, hogy a manapság újjáéledő intervencionizmus, az állami tulajdon visszatérése, az állam felértékelődése, mint iparpolitikai szereplő, mint tőke és vagyontárgyak közvetlen tulajdonosa, és mint befektető részvényes. Mindezt történelmi szempontból, a globális gazdaság elmúlt 20 évének történelmi fejlődésével összefüggésben kell megérteni. Az elmúlt 20 évben ugyanis legalább 2 alapvető gazdasági átalakuláson ment keresztül a világgazdaság, ami arra késztette, sőt, kényszerítette a világ különböző részein különböző politikai rendszerekben működő államokat, legyenek azok baloldaliak, vagy jobboldaliak, hogy újra magukra öltsék a gazdaság irányításának szerepét. A 2 átalakulás közül az egyik a nagyon kifinomult globális értékláncok létrejötte, ami egy globálisan integrált világgazdaság kialakulásához, illetve a hatalom és a gazdasági termelés több pólusává válásához vezetett. Ez tehát az első. A második pedig az, hogy a globális gazdaság egy olyan időszakba lépett, amelyben a gazdasági dinamizmus csökken, sőt, sok helyen egyenesen gazdasági stagnálás áll be. És ebben a helyzetben komolyan erősödött a verseny a kereskedelem, a technológia és a befektetések terén. Ez a 2 átalakulás valóban arra késztette az államokat, hogy újra felvállalják szerepüket a gazdaságban. Az állami beavatkozás visszatérése persze sok történelmi előzménnyel rendelkezik. Úgy értem, eszünkbe juttathatja a történelem korábbi időszakait, amikor az államok nagyon aktívak voltak a gazdaságban, különösen a háború, tehát a második világháború utáni környezetben. Amikor láthattuk, hogy mind a nyugati, mind a keleti, de a harmadik világ államai is meglehetősen aktívak voltak a gazdasági beavatkozás terén. A mai állami beavatkozás azonban egészen másképp néz ki. Sokkal piacközpontúbb, sokkal nagyobb összhangban áll olyan dolgokkal, mint a pénzügyi globalizáció. És gyakran támaszkodik az állam és a vállalati tőke igen mély és talán egyre növekvő összeolvadására is. Szeretnék belemenni az általad említett történelmi folyamatokba, tehát ezekbe a nagy történelmi, strukturális átalakulásokba is, de először adjunk egy áttekintést arról, hogy konkrétan milyen jelenségekről is beszélünk. Tehát azt mondod, hogy az állami beavatkozás eszközeinek egyrészt mennyiségi növekedéséről, másrészt pedig minőségi átalakulásáról is szó van. Tehát az állami eszközök jellegének változásáról is beszélünk. Mondasz néhány példát ezeknek az eszközöknek a számbeli és minőségi átalakulására? A könyvben főként 2 dologról beszélünk. Az egyik az állami tulajdonú vállalatok terjeszkedése. Ilyenek például a szuverén vagyonalapok, állami vállalatok, állami tulajdonú bankok, állami támogatású kockázati tőkealapok, vagyis mindenféle állami tulajdonú vállalat. Ezek az elmúlt 20 évben nagyon gyorsan szaporodtak világszerte. Emellett drasztikusan növelték az általuk ellenőrzött eszközök mennyiségét is. Például a szuverén vagyonalapok jelenleg körülbelül 14-15 ezer milliárd dollár értékű vagyontárgyat irányítanak, ami igazán hatalmas összeg. Több, mint amivel a magántőke alapok és a fedezeti alapok együttesen rendelkeznek.
Az állami tulajdonú vállalatok is körülbelül 50 ezer milliárd dollár értékű vagyontárgyat ellenőriznek, ami a globális GDP majdnem fele. Tehát azt láttuk, hogy az állami tulajdonú vállalatok és az általuk irányított vagyontárgyak száma drámaian megnőtt. Azt is láttuk, és ez a gazdasági etatizmus második formája, amelyet a könyvben tárgyalunk, hogy megsokszorozódtak az erőteljes állami beavatkozás módszerei is. Ilyenek például a technológiai és iparpolitikák, a kereskedelmi korlátozások és vámok, a befektetési korlátozások, illetve a gazdasági nacionalizmus különböző formái. Ezeknek a politikai eszközöknek is a nagyon gyors elterjedését láttuk. Egyes adatok szerint az iparpolitikai eszközök alkalmazásának aránya jelenleg minden idők legmagasabb szintjén van. Ez a két jelenség tehát ezeknek a politikai eszközöknek a nagyon erős mennyiségű bővülését jelzi. Az elmúlt néhány évtizedben sokan beszéltek az állam kiüresedéséről. A szakirodalom ebben a tekintetben nagyon sokszínű. Vannak, akik arról beszélnek, hogy a globalizáció és a financializáció hogyan korlátozta az állam szuverenitását arra, hogy saját területén cselekedjen. Felmerül a Mariana Mazzucato féle érvelés is, miszerint a tanácsadói ipar tönkretette a kormányzási eszközöket. Vagy van az úgynevezett abundance iskola érvelése is, amely azt állítja, hogy a jogi szabályozások túlburjánzása valójában lehetetlenné teszi az állami beruházásokat az infrastruktúrába, illetve az ehhez hasonló dolgokba. Tehát az állam kiüresedésének történetét sokféleképpen el lehet mesélni. De ha elfogadjuk, hogy az államok meggyengültek, kiüresedtek, akkor feltételezhetjük, hogy a korábbi kiüresedésük meghatározza azt a módot is, ahogyan most újra megpróbálnak erősödni. Miben különbözik az új államkapitalizmus az államkapitalizmus korábbi formáitól, köszönhetően a neoliberális állam kiüresedésének? Igen, ez egy remek kérdés. És ez valóban egy elég mély paradoxonra mutat rá. Nevezetesen arra, hogy egyszerre lehetünk tanúi az állam és az állami kapacitások jelentős kiüresedésének, ami az általad említett neoliberalizáció, a globalizáció és a piaci erők egyre növekvő hatása, illetve a financializáció eredménye. Ugyanakkor ezzel párhuzamosan, főként az elmúlt 10-15 évben láthattuk az állami kapacitások újbóli bővülését is, ahogy azt az imént elmagyaráztam. Nagyon fontos, hogy ne tekintsük ezt a két dolgot nem összeegyeztethetőnek, és egymással nem egyidejűnek, mert valójában azok. És ahhoz, hogy megmagyarázzuk ezt a paradoxont, egyrészt rá kell mutatnunk, hogy az állami kapacitások kiüresedése nagyon egyenetlenül zajlott le. Nem minden állami kapacitást érintett ugyanúgy. Például egyes államok, különösen az északi féltekén, nagyon erősen kiürítették a közszolgáltatásokat nyújtó kapacitásaikat és apparátusaikat. Mindeközben ugyanakkor megerősítették vagy újjáépítették azokat a kapacitásokat, amelyek az iparpolitika vagy a kiterjesztett állami tulajdon formájában öltöttek testet. Tehát a két dolog egyszerre is megtörténhet. Ez azonban nem jelenti azt, hogy nincs nyilvánvaló feszültség, vagy akár ellentmondás a két dolog között. Mert valójában azt is látjuk, hogy világszerte sok állam és kormány a korábban említett átfogó átalakulások, tehát az új multipolaritás, a fokozott verseny és a gazdasági stagnálás miatt kénytelen nagyobb mértékben beavatkozni a gazdaságba. Ugyanakkor ez meglehetősen nehéznek bizonyul, részben azért, mert az ehhez szükséges hasznos készségek, állami intézmények és kapacitások legalább részben elsorvadtak, vagy kiüresedtek az elmúlt 3-4 évtized neoliberális átalakulásai során. Tehát a két dolog egyszerre is előfordulhat. De ez azt is jelenti, hogy a mai új államkapitalizmusnak van egy erősen neoliberalizmusra emlékeztető íze.
Mert részben a neoliberális politika a világgazdaságra gyakorolt negatív hatásaira adott válaszként jött létre, de részben az általa előidézett állami átalakulásokra és átszervezésekre is. Erre jó példa, ha az új államkapitalizmus kelet-ázsiai formáit összehasonlítjuk például az Egyesült Királyságban vagy Franciaországban tapasztalható formákkal. A nyugat-európai országok nagy nehézségekkel küzdenek a technológiai és ipari politikákkal, a kapacitások és szakértelem újbóli fejlesztése terén, mert mélyebb neoliberalizációs folyamaton mentek keresztül, mint egyes kelet-ázsiai országok. Az utóbbiak jelenleg könnyebben fel tudják újra vállalni az aktívabb állami szerepet. Részben azért, mert a készségek, a szakértelem és a tudás mindezek nem romlottak le annyira, mint más helyeken. Ez volt az államkapitalizmus állam része, de természetesen van kapitalizmus része is. És azon tűnődtem, hogy mi teszi szükségessé, sőt akár kívánatossá ezt a fajta beavatkozó államot a tőke szemében. A mai világban, amelyben élünk, valójában kijelenthetjük, hogy a tőke bizonyos értelemben képtelen megállni a saját lábán, ezért van szüksége az államra? A fokozott állami beavatkozás, a fokozott államkapitalizmus időszakát semmiképp nem szabadna a kapitalizmus, mint gazdasági rendszer erősségének jeleként értelmezni, hanem éppen ellenkezőleg. Ahogyan a kérdésben is utaltál rá, az ok, amiért az állam kénytelen sokkal többet beavatkozni, mint az elmúlt 2-3 évtizedben, pontosan az, hogy a globális kapitalizmusban elég sok a probléma. Gazdasági problémák, mint a korábban már említett gazdasági stagnálás, kapacitásfelesleg és a túltermelés fokozódó válsága, ami fokozza a versenyt. Emiatt a vállalatok és a tőkések alapvetően azt kérik az államtól, hogy tegyen többet a támogatásukért. Emellett számos pénzügyi és gazdasági válság fellép, amelyek az ellátási láncok sérülékenységéhez köthetők, mint láthattuk a Covid-járvány idején, illetve van egyre több környezeti és ökológiai válságtünet is. Tehát ezek a problémák arra késztetik az államokat, hogy többet avatkozzanak be. Elsősorban a vállalatok és a tőkések támogatására. Ehhez az egészhez még egy újabb réteget ad a geopolitikai kontextus, amely nagyon gyorsan változik az Egyesült Államok és Kína, de Oroszország és más nagyhatalmak közötti geopolitikai és világgazdasági feszültségek fokozódásával. És ha nem volna elég, ott vannak még a mesterséges intelligencia körüli technológiai átalakulások, és a tiszta energia körüli környezeti átalakulások is. Ez a 3 dolog új dimenziót ad az államkapitalizmus irányába tartó versengésnek, amely, ahogy korábban mondtam, és visszatérve a kérdésedre, szerintem inkább a kapitalista rendszer gyengeségének a jele, mint sem az erősségének. Ez a rendszer tartós válságának és a profittermelés fokozódó nehézségeinek a jele. Fejtsük ki egy kicsit részletesebben azt a 2 strukturális dimenziót, tehát a többpólusúvá válás, illetve a stagnálás részét az érvelésednek. Az elmúlt évtizedekben megszokhattuk a szabadpiaci globalizáció világát, amelyben többnyire a globális északon, főként Nyugat-Európában és Észak-Amerikában található vállalatok, piaci szereplők gyártottak rendkívül kifinomult, magas hozzáadott értékű termékeket. A világ többi része pedig, úgy mondhatnánk, különböző konfigurációkban, de olcsó erőforrásokkal és olcsó munkaerővel járult hozzá ehhez. Ez lenne tehát a nagyon sematikus leírása annak a világnak, amelyhez hozzászoktunk. A jelenlegi világszintű átalakulások hogyan változtatják meg a vállalatok számításait, vonzóbbá téve szemükben ezt a fajta államkapitalista terjeszkedést?
Egyrészt sok vállalat még mindig érdekelt a megszokott modellben, és a világgazdaság ilyen módon történő szervezésében. Elég mélyen elkötelezettek iránta, mert hatalmas hasznot húztak belőle, különösen a nyugati vállalatok, de egyre inkább a feltörekvő piacokról, Kínából érkező vállalatok, valamint más országok és régiók nemzeti bajnokai is. Ugyanakkor egyértelmű, hogy az intézményi és jogi struktúra, amely ezt lehetővé tette, vagyis a szabadkereskedelmi megállapodások, a befektetési szerződések, a befektetési vitákkal foglalkozó bíróságok, vagyis a gazdasági globalizáció teljes jogi struktúrája jelenleg veszélybe került a fokozódó geopolitikai verseny következtében. Több ország, elsősorban az Egyesült Államok, amely természetesen aktívan támogatta ezt a rendszert, és a korábban említett jogi struktúrát, most elkezdi olyan problémának látni ezt a rendszert, amely akadályozza a világgazdasági hatalom, befolyás és tekintély visszaszerzésében. Ezért az Egyesült Államok megkísérel aláásni olyan intézményeket, mint a Kereskedelmi Világszervezet. A Trump kormány pedig most kilépett egy sor globális kormányzási intézményből. Az ENSZ egyes intézményeitől a klímaegyezményekig. És ezek a tendenciák most mindenféle problémát okoznak a transznacionális vállalatoknak, amelyek így a nemzetközi tevékenységüket kockázatosabbnak ítélik, mint korábban. Mivel jobban kivannak téve ezeknek a geopolitikai zavaroknak, és a globalizáció jogi és intézményi struktúrájának fokozatos eróziójának. Tehát itt is ellentmondás jön létre abban az értelemben, hogy egyes cégek igen sokat profitálnak ebből az új államkapitalizmusból. Az iparpolitika, a szubvenciók és az adócsökkentések formájában jelentkező állami támogatásból. És természetesen örülnek ennek, ugyanakkor nem örülnek annak a ténynek, hogy amit ők adottnak tekintettek, amit te globálisan integrált szabadkereskedelemnek neveztél, egyre inkább geopolitikai feszültségekkel telítődik. Ami problémákat okoz ezeknek a transznacionális vállalatoknak. És ez természetesen frusztráció és aggodalom forrása ezeknek a tőkés szereplőknek. Tehát mindez azt jelenti, hogy ezeknek a nagy transznacionális vállalatoknak ambivalens a viszonyuk ehhez az új államkapitalizmushoz. Egyrészt általánosságban támogatják, mert sokat profitálnak belőle, különösen mivel ezek a cégek egyre intenzívebb versenynek vannak kitéve a globális piacokon. Ugyanakkor egyre inkább aggódnak is emiatt, mert látják, hogy a világ gazdasága, ahogyan ők ismerik, és amely rendkívül jövedelmező volt számukra, gyorsan átalakul, és néhány alapvető jogi dimenziója erodálódik. Ennek az ellentmondásnak a másik oldala, hogy az államkapitalizmus paradigmatikus példája, vagy ha úgy tetszik, az államkapitalizmus sikereinek paradigmatikus példája, Kína, a globális diskurzusban egyre inkább a szabadpiac és a szabadkereskedelem felé orientálódik. Ha meghallgatjuk a kínai miniszterelnök helyettes Ho Lifeng legutóbbi Davoszi beszédét, annak fő üzenete a szabadkereskedelem fontosságáról szólt, ami mindenki számára előnyös helyzetet teremt. De ugyanezeket az üzeneteket hallhatjuk Xi Jinping szájából is. Teljesen igaz. És ez egy meglehetősen meglepő helyzet, amelyben Kína valóban a globálisan integrált, multilaterális, globálisan irányított gazdaság egyik utolsó védelmezőjeként mutatja be magát. Védi ezt a rendszert más szereplőktől, az olyan renitensektől, mint például az Egyesült Államok, amelyek aláássák ezt a rendszert. Természetesen igen, van egyfajta irónia ebben a történetben.
De ez azért van, mert Kína valóban és ténylegesen is profitált ebből a rendszerből. Tehát Kína nagyban érdekelt a világ gazdaságának globális irányítására vonatkozó, már meglévő megállapodások fenntartásában. Legfeljebb csak bizonyos aspektusainak felülvizsgálatában és reformjában érdekelt. De egyébként nagyjából támogatja a rendszer fenntartását és megóvását. Míg ahogy korábban mondtam, más szereplők, például az Egyesült Államok és mások valójában a rendszer drasztikus átalakításában érdekeltek. Mert úgy vélik, hogy az már nem előnyös számukra. És hogyan jön a képbe a profitabilitásnak ez az általános csökkenése és a stagnálás? Hogyan alakul ki? Miért egyre kevésbé jövedelmező a tőke a nagy képet tekintve? Ez a fragmentáció, vagy a multipolarizáció és a növekvő verseny miatt van, vagy más okok miatt is? Először is meg kell említeni, a kapitalista gazdaságban van egy beépített, velejáró tendencia, hogy időszakosan túltermelés, túlkapacitás alakul ki, ami gyakran csökkenti a nyereséget, a jövedelmezőségi rátákat, ami aztán stagnáláshoz vezet. Tehát van egyfajta beépített tendencia erre. Az elmúlt 40 évben, ahogy korábban említettem, egy mélyen integrált globális gazdaság alakult ki, nagyon kifinomult globális ellátási láncokkal. Ez természetesen nagyon előnyös volt sok transznacionális vállalat számára, amelyek hatalmas nyereséget termeltek. De ez világszerte hozzájárult a termelési kapacitások valóban drasztikus bővüléséhez is. A termelési kapacitások bővülése aztán megerősítette azt a beépített tendenciát és hajlamot, amiről korábban beszéltem, a túltermelés, a túlkapacitás irányába. Ez azt jelentette, hogy a 2000-es évek végétől, és különösen a 2010-es évektől kezdve a tőkéseknek egyre nehezebb volt eladni a gyártott ipari árucikkek nagy részét, mert a piacok nem tudták felszívni azokat. Ennek eredményeként a vállalatok nagyon feszült versenykörnyezetben találják magukat. Nehezebbé válik a piaci részesedés növelése, nehezebbé válik a profitráták termelésbővítés általi fenntartása. Mindez hozzájárul a profitabilitás, a jövedelmezőség csökkenéséhez. Ennek eredményeként a vállalatok nem fektetnek be a termelési kapacitások bővítésébe, ami stagnálást eredményez. Mint korábban utaltam rá, mindez nagyon fontos az új államkapitalizmus története szempontjából, mert arra késztette és kényszerítette az államokat, hogy sokkal erősebben avatkozzanak be a vállalatok támogatásába, mivel azok stagnáló gazdasággal és erősebb világgazdasági versenyhelyzettel szembesülnek. És számos állami beavatkozás, különösen az állami tulajdon formájában arra irányul, hogy tegyenek valamit a stagnálás ellen, hogy újra fellendítsék a gazdasági növekedést, részben az új technológiák fejlesztésével. Ezért látunk sok technológiai ipari politikát, amely az AI-ra, a félvezetőkre és hasonló szektorokra irányul. De ezeknek a beruházásoknak egy része az úgynevezett új zöld szektorokba csatornázódik, szintén abban a reményben, hogy ez új növekedési ciklust hozhat, amely megoldja a stagnálás válságát. Érdekes, hogy európai és észak-amerikai szemszögből ez a túltermelés és a kapacitásfelesleg nem globális jelenségként tételeződik, hanem valahogy földrajzilag behatárolva, vagyis Kínát hibáztatják érte, hogy Kínában túltermelés és kapacitásfelesleg van. Erre pedig a válaszuk az, hogy akkor otthon többet termelnek, vagyis megduplázzák a túltermelést és a kapacitásfelesleget. Mi ennek az értelme? Hogyan lehet logikus a nyugati államok szemszögéből azt mondani, hogy rendben, van egy túltermelés probléma, tehát termeljünk többet? Igen, ez is egy nagyon érdekes kérdés. Először is meg kell említeni, hogy a kapacitásfelesleg és a stagnálás egyenetlenül jelentkezik. Vannak olyan helyek és régiók, ahol a termelési kapacitások nagyobb koncentrációja figyelhető meg.
Ennek eredményeként könnyű általánosságban a termelési kapacitások koncentrációjával rendelkező helyeket hibáztatni a túlkapacitásért, ami részben az oka annak, hogy sok nyugati állam, kormány és vállalat Kínát hibáztatja a túlkapacitás problémáért számos iparágban. A napelemektől, a félvezetőkön és a hajóépítésen át az acélgyártásig, és így tovább. Természetesen ez a helyzet teljesen tisztességtelen ábrázolása, de van benne némi igazság abban az értelemben, hogy igen, Kína hatalmas termelési kapacitásokat fejlesztett ki ezekben az ágazatokban, és igen, ez hozzájárult a kapacitásfelesleg általános problémájának romlásához. A második dolog, amit itt meg kell említeni, hogy a kapacitásfelesleg általános helyzetét a nyugati vállalatok elsősorban úgy tapasztalják, mint fokozódó versenyt a kínai vállalatokkal. Ez csak egy aspektusa a teljes problémának, de ez az az aspektus, amelyet ők első kézből tapasztalnak. Ezért hajlamosak az összes felelősséget a kínai szereplőkre hárítani, azzal az érvel, hogy sok kínai vállalat, legyen az magán vagy állami tulajdonú, jelentős támogatást kap a kínai pártállamtól. Ami nagy mértékben igaz, bár természetesen a kínai gazdasági eredmények jó része nem csak az állami támogatásnak, hanem az extrém erős, intenzív és kegyetlen kapitalista versenynek is köszönhető. De igaz, hogy Kína nagyon kiterjedt, nagyon átfogó, nagyon ambíciózus iparpolitikája és tervezése hozzájárult a túltermeléshez és a kapacitásfelesleghez számos ágazatban. Ez hatalmas probléma a kínai állam számára is, amely egyre inkább arról beszél, hogy tenni kell valamit ennek megoldása érdekében. A belső kereslet és hasonlók fellendítése által. Pontosan, és hogy megakadályozzák azt a deflációs spirált, amely a kapacitásfelesleg miatt alakul ki, és amely, mint tudjuk, lefelé nyomja az árakat. Ez pedig sok problémát, makrogazdasági problémát okozhat a kínai gazdaságnak. Az érvelésed fontos része, hogy ezek a folyamatok nem zárt nemzetállamokban zajlanak, hanem egyfajta nemzetközi kölcsönhatásban. És most, hogy Kínáról beszélünk, természetesen európai és észak-amerikai kontextusban belép a verseny a képbe. Látjuk, hogy ők valamit csinálnak, és mi megpróbáljuk adaptálni, lemásolni. Így jön az iparpolitika olyan példája, mint a Made in China 2025, rá válaszul pedig valamilyen iparpolitika a nyugaton. Vagy az övezetés út, tehát a többlettőkének ez a fajta külföldi befektetése, és erre az EU is valami hasonlót tesz, vagy megpróbál valami hasonlót tenni, még ha sokkal kisebb léptékben is a tőke összegét tekintve. De nem ez az egyetlen módja az államkapitalizmus terjedésének. Vannak példák az együttműködésre is. Tudnál néhány példát említeni arra, hogy az államok közötti együttműködés hogyan segíti az államkapita eszközök terjedését? Igen, természetesen. Ahogy mondtad is, ennek az új államkapitalizmusnak a terjedésében nagyon fontos tényező az, hogy az államok utánozzák egymást, és másolják egymást, amikor ezeket az ambiciózusabb állami beavatkozási eszközöket alkalmazzák. Erre jó példa, amit mindannyian láttunk a közelmúltban. A Trump kormány hirtelen jött vonzalma az állami tulajdon iránt, hogy mindenféle kormányzati részesedést használjon fel kulcsfontosságú ágazatokban, az AI-tól a ritka földfémekig és a kritikus ásványokig. Természetesen az állami tulajdon használatának hosszú története van az Egyesült Államokban, de ez többnyire a gazdaság stabilizálására irányult, nem pedig arra, hogy versenyezzen a legmodernebb szektorokban, vagy hogy az állami tulajdonnal termelő szerepet töltsön be. Ami azt jelenti, hogy a Trump kormánynak máshonnan kellett ezt az ötletet merítenie. Nagy valószínűséggel részben abból merítette az ötletet, hogy körülnézett, különösen azt figyelte, mit csinál Kína, valamint más nyugat-európai és kelet-ázsiai államok, amelyeknek hosszú hagyománya van az állami tulajdon kiterjedt felhasználásában gazdasági célok elérése érdekében.
Ez jól illusztrálja azt az érvet, hogy a világgazdaságban a különböző államok közötti versengő utánzás hozzájárul ahhoz, hogy egyre több állam alkalmazza ezeket az államkapitalista eszközöket. De ahogy mondtad, vannak más államközi kapcsolatok is, amelyek kevésbé a versenyen, inkább az együttműködésen alapulnak. És ezek is magyarázhatják, hogy az államok miért alkalmaznak hasonló eszközöket. Például sok afrikai ország, mind Észak-Afrikában, mind szubszaharai Afrikában az elmúlt 10 évben szuverén vagyonalapokat hozott létre. Ez részben azért van, mert körülnéztek, különösen olyan országokban, mint Malajzia vagy Kazahsztán, és más közép- és kelet-ázsiai országok. És látták, hogy ezek az országok hogyan mozgósítják aktívan a szuverén vagyonalapokat gazdaságuk fejlesztésének előmozdítására. Így ezek az afrikai országok sok inspirációt merítettek ezekből a gazdasági fejlődési pályákból. Meghívtak szakértőket és tanácsadókat is ezekből az ázsiai országokból, hogy segítsenek a szuverén vagyonalapok létrehozásában. Itt tehát láthatjuk, hogy a szuverén vagyonalapok elterjedéséhez hozzájárult az országok közötti utánzás és másolás. Ez azonban nem igazán versenyelvű utánzáson alapul, hanem inkább együttműködési kapcsolatokon. Egy nagyon takaros 4-es kategorizálást hoztatok létre arról, hogy mi is motiválhatja az államokat ezekre az államkapitalista beavatkozásokra. Van egy produktív, egy abszorpciós, egy stabilizáló és egy fegyelmező dimenzió. Egyrészt azt szeretném kérni, fejtsd ki egy kicsit a nézőinknek, mit is jelentenek ezek a különböző motivációk. Miért teszik ezeket a lépéseket az államok? A másik kérdésem, vagyis a kérdésem másik fele az lenne, hogy vajon a különböző államoknál a motivációk milyen eltérő kombinációja jelentkezik annak függvényében, hogy milyen pozíciókat foglalnak el a globális munkamegosztásban. Azért is kérdezem ezt, mert az elmúlt 16 évben Magyarországon élve természetesen sok ilyen állami beavatkozást láttunk a gazdaságban, és retorikai szinten ezeket produktív vagy abszorpciós érvekkel legitimálták, hogy oké, ide kell vonzanunk a tőkét, hogy többet termeljenek, hogy legyen egy munkaalapú társadalmunk, amely GDP növekedést eredményez, ami aztán valamilyen módon lecsorog az emberekhez is. De ha az eredményeket nézem, akkor többnyire stabilizáló logikákat látok, tehát egyfajta stabilizálást a külső sok hatásokkal szemben, legyenek azok hitelválságok, Covid vagy más hasonló dolgok. Illetve fegyelmező jellegű lépéseket is, tehát van egy erős fegyelmező elem is, ami a népesség és maga a tőke kontrollját jelenti. De ha összehasonlítom ezt a magyar példát a kínai példával, ami méretüket tekintve vicces összehasonlítás, mindenesetre Kínában teljesen más ötvözeteket látok. Ott természetesen a produktív és az abszorpciós részek sokkal erősebbek. Ezért is kérdezem, hogy van-e valamilyen, ha nem is okokozati összefüggés, de legalábbis korreláció, hogy az egyik típusú államok többnyire ezeket a motivációkat használják, míg más típusú államokat más motivációk. Igen, köszönöm, ez egy remek kérdés. És amint az én válaszomból is láthatod, teljesen egyetértek azzal, ahogyan felvetetted a problémát. Vagyis igen, egyrészt legalább 4 általános logikát tudunk azonosítani, amelyek arra késztetik az államokat, hogy jobban beavatkozzanak a korábban említett átfogó átalakulásokba. Az egyik a produktív államkapitalista ösztönzés. Ez azt jelenti, hogy az államok tulajdonosi jogaikat és erőteljes intervencionizmust vetnek be azért, hogy közvetlenül beavatkozzanak a gazdasági termelés struktúrájába, mert át akarják alakítani azt. A második a stabilizáló államkapitalista impulzus. Ez nem a termelési struktúrába való beavatkozásról szól, hanem a gazdaság stabilizálásáról valamilyen válsággal, például hitelválsággal vagy hasonlóval szemben. Ez a beavatkozási forma tehát inkább a stabilizálásról szól, mint sem a gazdaság átalakítására irányuló közvetlen beavatkozásról.
Harmadikként van az adszorpciós logika, amely arról szól, hogy az államok az exportbevételeikből vagy a devizatartalékaikból származó többleteket csatornázzanak. Tehát, hogy ezt a többletet forgalomba hozzák, a forgalomba hozott többletet felszívják, és abból még több profitot termeljenek. Erre jó példa egy szuverén vagyonalap, amelyet exportorientált gazdaságokban lehet létrehozni, hogy az exportbevételeket különböző szektorokba fektessék be, és a diverzifikált befektetési portfólióval nyereséget termeljenek. Végül pedig ott van a fegyelmező államkapitalista logika, amelynek a lényege az államhatalom agresszív felhasználása azért, hogy büntessék vagy fegyelmezzék a világgazdasági versenytársakat, más államokat vagy külföldi cégeket. De a saját lakosság fegyelmezéséről is szó lehet. Különösen a munkavállalók, de más típusú lakosság, például a gazdasági folyamatokban nem integrált többletlakosság fegyelmezéséről is. Szóval az alapállításunk itt az lenne, hogy ez az a 4 logika, ami a világgazdaságban az államkapitalizmust fűti. De ahogy a kérdésed is sugallja, az biztos, hogy ez a 4 logika nem ugyanúgy jelentkezik minden országban. Egyes országokban sokkal inkább a produktív államkapitalista impulzus figyelhető meg, más országokban talán inkább a stabilizáló vagy az adszorpciós logika dominál. Nyilvánvaló, hogy ez összefügg azzal is, hogy az országok hol helyezkednek el a világgazdaságban, és különösen azzal, hogy hogyan illeszkednek a nemzetközi munkamegosztásba. Mert ez határozza meg, hogy milyen korlátokkal és lehetőségekkel kell szembenézniük, amikor bekapcsolódnak ezekbe a tágabb trendekbe. Ezért, ha például egy országban sok természeti erőforrás van, amelyet kitermelnek és exportálnak, akkor valószínű, hogy sok exportbevétele lesz, és ezeket valamilyen módon csatornázni kell. Ezért az adszorpciós államkapitalista impulzus sokkal inkább jelen lehet a gazdaságában, mint egy másik országban, amelynek kereskedelmi mérlege negatív, és ezért nem lesz szükség arra, hogy nagy többleteket szívjon fel. Ugyanakkor más tényezők is szerepet játszhatnak, amelyek különböző osztálykonfigurációkra, beleértve az üzleti osztályon vagy a kapitalista osztályon belüli konfigurációkra utalnak, és amelyek maguk is eltérő államkapitalista impulzusokat ösztönözhetnek. Az Egyesült Államokban például, ahogy korábban is említettem, hosszú hagyománya van a stabilizáló államkapitalista impulzusok által motivált aktív állami beavatkozásnak. De amit Trumpnál, a második Trump kormánynál láttunk, az sokkal inkább produktív államkapitalista impulzus. Ez részben annak a versengő utánzásnak köszönhető, amelyről az imént beszéltünk, de annak is, hogy új osztálykonfigurációk alakultak ki, például a szilíciumvölgy technológiai urainak felemelkedésével, akik ma már mélyen beágyazódtak a Trump adminisztrációba, és akik igen aktívan szorgalmazzák a közvetlen állami beavatkozást a termelés fejlesztése érdekében olyan területeken, mint az AI, a kritikus ásványi anyagok és hasonlók. Röviden tehát a 4 államkapitalista logika konfigurációja az egyes országokban attól függően tér el, hogy azok hol helyezkednek el a nemzetközi munkamegosztásban, de attól függően is, hogy milyen belpolitikai küzdelmek és osztálykonfigurációk vannak az adott országokban. Ez nagyon érdekes. Van esetleg egy szemléletes példád arra, amikor nem csak a különböző kapitalista alcsoportok, vagy a tőke alcsoportjai, vagy alfrakciói befolyásolják ezt a politikát, hanem a munkásság, vagy a szervezett munkásság, mint választói bázis is befolyásolja ezt a folyamatot? Igen, rengeteg érdekes példát lehetne említeni. Az egyik az Egyesült Királyság esete, ahol én élek, vagy Franciaország esete, amelyet nagyon jól ismerek. Mindkét országban a kormány egyre inkább megértette, hogy sokkal több produktív államkapitalista ösztönzésre lenne szükség. De ebben a tekintetben 2 probléma is felmerült, amelyek eddig megakadályozták, hogy ez a logika hatékony módon megnyilvánuljon.
Az egyik az állami kapacitások korábban már említett és a neoliberális politika eredményeként bekövetkezett eróziójához kapcsolódik. Tehát mind a brit, mind a francia kormány elvesztette azokat a kapacitásokat, amelyek nagyon fontosak lennének egy nagyon hatékony, produktív államkapitalista impulzus megvalósításához. A második tényező pedig az, hogy a kapitalista osztály vagy kapitalista osztályok e két országban meglehetősen megosztottak, és eddig nem voltak képesek, vagy nem tudtak megfogalmazni egy újfajta hegemóniára törekvő projektet. Ez megakadályozta őket abban, hogy olyan jövőképeket alakítsanak ki, amelyek az állam új szerepét, mint a gazdaság produktív szereplőjét vázolnák fel. Ez egy olyan fajta konfiguráció, amiben az előbb az Egyesült Államok esetéről beszéltem, ahol az üzleti osztályok új konfigurációi nyomást gyakoroltak egy produktív államkapitalista impulzus kiteljesedése érdekében. Franciaország és az Egyesült Királyság esetében, vagyis ezeknek az országoknak a szempontjából is lenne értelme, hogy ténylegesen támaszkodjanak erre a produktív államkapitalista impulzusra. De a kapitalista osztály képtelensége, hogy ténylegesen támogassa a projektet, azt eredményezi, hogy bármiféle produktív államkapitalista impulzus hatástalan marad. Ez nagyon-nagyon érdekes. Visszatérünk még erre a témára az utolsó kérdésemben, de most egy rövid kitérőt szeretnék még tenni. Arról beszéltél, hogy az állami tulajdonú vállalatok nagyon fontos eszközök ebben a folyamatban. Amikor állami tulajdonú vállalatokra gondolunk viszont, akkor ezekre a nagyon nem hatékony, nem nyereséges, bürokratikus szörnyekre gondolunk. Amit te leírtál, az teljesen más, vagy legalábbis nagyrészt másnak tűnik. Tehát hogyan határoznád meg a mai állami tulajdonú vállalatok legfontosabb jellemzőit? A mai állami tulajdonú vállalatok legtöbbje valójában sokkal inkább nemzetközi esedett, mint mondjuk a múlt század klasszikus állami vállalatai. Sokkal inkább nemzetközi esettek. Alapvetően úgy viselkednek, mint egy transznacionális magánvállalat, ami azt jelenti, hogy több országban is folytatnak tevékenységet. Ráadásul ugyanúgy irányítják és vezetik őket, mint a hasonló magánszektorbeli szervezeteket. Gyakran erős kereskedelmi irányultságuk van. Nagyon hatékonyak a kereskedelmi és nyereségtermelő tevékenységek terén. A vezetőségükben és a vezérigazgatói között gyakran előfordulnak olyanok, akik közvetlenül a magánszektorból vagy a magánpénzügyi szektorból érkeznek. Másképp mondva, az a régi előfeltevésünk, hogy a magánszektor mindig felülmúlja az állami szektort, mert ez utóbbi hajlamos a korrupcióra, a hatékonyság hiányára, stb. Ezek a régi előfeltevéseink már nem igazak, ha egyáltalán valaha is igazak voltak. De csak hogy hangsúlyozzam ezt a dolgot, ezek az új állami tulajdonú vállalatok nagyon hasonlítanak a transznacionális vállalatokhoz. És hozzá kell tennem, hogy némelyikük szinte teljesen függetlenül működik a szülőhazájától. Míg mások időnként állami funkciókat is betölthetnek. Világgazdasági és geopolitikai célokat szolgálhatnak az államuk vagy kormányuk útmutatása szerint, miközben profitot termelő szervezetek is. Tehát nincs ellentmondás, nincs szükségszerű ellentmondás a geopolitikai célok elérése, vagy azok elérésének elősegítése és a kereskedelmi irányultság, a profittermelési cél között. Előbbi nem akadályozza, hogy hatékonyan versenyezzenek a piacon más magánszektorbeli szervezetekkel. Az is érdekes, hogy ez az átalakulás, amelyet most általánosabb szinten írtál le, hogyan zajlik a mindennapi gyakorlatban. Hogyan történik az, hogy mondjuk egy régebbi típusú állami vállalatot megszabadítanak a korrupciótól és hasonlóktól, és inkább egy multinacionális magánvállalat alapjaira helyezik. A brazil eset érdekes, itt szerintem a Lava Jato korrupció ellenes botrány valójában részben a brazil Petrobras, a brazil olajvállalat átalakítása
átalakulásának a része volt. És szerintem most valami hasonló fog történni Venezuelában is, a venezuelai állami olajvállalattal, amelyről azt mondják, hogy gazdasági hatékonyság szempontjából nagyon-nagyon rossz állapotban van. És szerintem ott is valami át fog alakulni. No, minden esetre az utolsó kérdésnél vissza akartam térni ennek a témának az általánosabb politikai szintjére. Beszéltünk az állam kiüresedésének kritikájáról, és ezt a kritikát igazából sokan megfogalmaztuk az elmúlt néhány évben és évtizedben. És ebből a perspektívából nézve az állam szerepének az újbóli megnövekedése egyfajta üdvözlendő korrekciónak is tűnhet. De természetesen a könyvben joggal figyelmeztettek arra, hogy az államkapitalizmus ugyanolyan elnyomó és kizsákmányoló lehet, mint a kapitalizmus más formái, vagy akár még inkább, ezért ezt is szem előtt kell tartanunk. De mégis azt állítanám, hogy azáltal, hogy a gazdaságot politikaibbá, közösebbé, publikusabbá tesszük, megszabadulunk sok mítosztól. A magántulajdon és a magánvállalkozók szabadságának mítoszától, attól a mítosztól, hogy a tulajdonosok azt tesznek a magántulajdonukkal, amit akarnak, illetve attól a mítosztól is, hogy a láthatatlan kéz mindig a legjobb gazdasági eredményeket hozza. Mindez a mítoszrombolás pedig potenciálisan a gazdaság újra demokratizálódásához vezethet, tehát a nép nagyobb beleszólásához, a gazdaság feletti nagyobb kontrolljához. Természetesen ez nem történik meg automatikusan, szükség van olyan szereplőkre, akik ezt előmozdítják, hiszen a demokratizálódás csak küzdelem útján valósulhat meg. Szóval, amit most leírok, szerinted ez csak elméleti lehetőség? Vagy a kutatásaidban már látsz ilyen tendenciákat az államkapitalizmus terjedése nyomán az elmúlt 1-2 évtizedből? Látsz konkrét példákat, ahol ez valóban megtörtént, hogy ebbe a demokratizáltabb politikai, gazdasági irányba mozdult volna el? Ahogy mondtad, és köszönöm, hogy rámutattál erre, az egyik motivációnk a könyv megírásakor az volt, hogy elmondjuk, mi baloldaliak, részben a neoliberális kritika miatt, amelyet mi fogalmaztunk meg, hajlamosak vagyunk úgy gondolni, hogy a piacok rosszak, az államok pedig jók, és most, hogy sokkal több államot látunk, ez potenciálisan jó dolog lehet. Mi azt mondjuk, hogy ezek a normatív, bináris ellentétek nem különösebben hasznosak. Természetesen lehet olyan elmozdulás, amely a nagyobb állami beavatkozás felé halad, mint ahogy ma is látjuk, de anélkül, hogy ez bármennyire is előnyös lenne a hétköznapi emberek, a munkások és a környezet számára. És bár az interjúban tárgyalt átalakulások sokrétűek és különböző trendek hajtják őket, összességében veszélyesen összefonódnak egy nagyon erős, autoriter impulzussal, amely munkavállaló ellenes, és inkább több dominanciához és több egyenlőtlenséghez vezet. Tehát itt valódi veszély áll fenn. A második dolog, amit mondunk, az, hogy ez a nagyobb állami beavatkozás, amely megzavarja a szakpolitika alkotás bevett normáit, és amely egyfajta zavart okoz a világgazdaság szerkezetében, egyúttal megzavarja a magántulajdonról alkotott általános elképzeléseinket, illetve szocializálja és központosítja a tőke nagy részét az államok kezében. Mindezek a jelenségek lehetőséget kínálnak a progresszív erőknek az állam meghódítására, és ezeknek a tendenciáknak a kihasználására, vagyis progresszívebb irányba terelésére. Legalábbis abban az értelemben, hogy a gazdaságot demokratikusabbá, környezetbarátabbá tegyék, és így tovább. Az egy politikai kérdés, hogy milyen politikai erők és politikai szövetségek tudnának összefogni egy ilyen cél elérése érdekében.
De végső soron mindez felveti azt a talán még alapvetőbb kérdést is, hogy hogyan kellene szerveznünk a gazdaságot egy tágabb cél, a fenntarthatóság, a demokratikusabb átétel és a hétköznapi emberek igényeire való jobb reagálás érdekében. Ez arra késztet minket, hogy újra gondoljuk a tulajdon szerepét az állam és a piac keretein túl, és újra gondoljuk a gazdasági tervezés kérdését is. Más szavakkal, hogyan szervezzük meg gazdasági tevékenységünket úgy, hogy az kielégítse mindennapi szükségleteinket, és lehetőséget nyújtson az emberi emancipációra. És ez az a politikai lehetőség és potenciál, amelyet ez az új államkapitalista korszak kínál. Legalábbis mi így érvelünk a könyvben. De akkor azt mondod, hogy ez eddig csak egy elméleti lehetőség, egy olyan lehetőség, amelyet eddig még nem valósítottak meg. Igen, ez jelenleg egy elméleti lehetőség, de azt el kell mondanom, hogy érdekes fejlemények történtek. Helyi szinteken. Például világszerte sok városban meglehetősen erős mozgalom indult a municipalizmusért, amelynek célja, hogy a helyi társadalmi mozgalmak visszaszerezzék az irányítást, a városi közszolgáltatások, a vízhez való hozzáférés, a közösségi infrastruktúra, a lakhatás, néha a közcélú digitális infrastruktúra felett. Ez egy nagyon érdekes és szerintem pozitív tendencia. Ha azonban kiszélesítjük a képet, és inkább nemzetállami vagy globális szinten nézzük, akkor inkább az előbb említett kockázatok, vagyis a növekvő autoritarizmus konszolidációját látjuk. Jelenleg ez nagyon erősen illusztrálja az Egyesült Államok esete, ahol egy új államkapitalizmus alakul ki, amely nagyon autoriter, antidemokratikus és elnyomó módon hozzájárul az állami hatalom további koncentrálásához. Emellett még nagyobb hatalmat ad a szilíciumvölgy technológiai elitjének, hozzáférést biztosítva számukra a gazdaság legfőbb pozícióihoz. Tehát egyfajta birodalmi államkapitalizmust látunk, amelynek nagyon erős technofasiszta hajlama van, ami pontosan az ellenkezője annak, amit valójában szeretnénk, hogy történjen a jövőben ezzel az új államkapitalizmussal kapcsolatban. Ilyász Alámi, nagyon köszönjük, hogy eljöttél a Partizánba, nagyon köszönjük, hogy megosztottad velünk a gondolataid, az elemzésed. A könyvetek igazán érdekes, szabadon hozzáférhető, a nézőinknek teszek is egy linket a leírásban. Ha valaki szeretné elolvasni, akkor nagyon-nagyon tudom ajánlani. Nagyon köszönjük, viszlát! Köszönöm a kiváló beszélgetést! Ez volt az interjúm Ilyász Alámival, a Cambridge Egyetem oktatójával. Ez az adás az unorthodox interjúsorozat keretében készült, amelyben a világ legkülönbözőbb tájairól beszélgetek olyan emberekkel, akik segítenek megérteni a körülöttünk lévő világ rohamos átalakulását. Ha érdekelnek ezeknek a folyamatoknak a további aspektusai, akkor ajánlani tudom a köztes néven futó hírlevelemet is, amelyet a www.papszilárd.eu oldalon érsz el. És persze ne feledd, ha nem akarsz lemaradni a Partizán legkülönfélébb adásairól, akkor iratkozz fel a csatornára itt YouTube-on, kövess minket a különböző közösségi médiás felületeinken, és szállj be a támogatásunkba. Ha csatlakozol a támogatói közösséghez, akkor lesz a Partizán közös veled, és független miattad. Munkatársaim nevében is köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok. Sziasztok!